Napelemek kap pályázatokban. Mire figyeljen, hogyha kap pályázaton napelemet szeretne elszámolni? Nézzük a feltételeket. Fontos, hogy a napelem teljesítménye nem lehet nagyobb, mint a várható éves fogyasztása. Megtermelt energia hálózatba történő értékesítése engedélyezett. Lényeg, hogy az értékesített energia az nem lehet nagyobb, mint a vásárolt energia. Szigetüzemű napelem beruházásoknál a tároló költsége elszámolható. A pályázatba az alábbi dokumentumok kellenek majd: építészeti műszaki tervdokumentáció, szolgáltató által visszaigazolt igénybejelentő, vagy pályázati igazolás HMK létesítéséhez nevű dokumentum. 3 árajánlat, igazolás a várható fogyasztásról, ezt ugye épületgépész vagy energetikus adhatja ki.